Szevasztok! Gyors edzés, 5 lépésben. Megpróbálom megmutatni, hogy 5 lépésben hogyan tudsz nagyon gyorsan és egyszerűen edzeni, és egy kicsit felkészülni mondjuk a futásra, vagy bármire. Úgyhogy tartsatok velem, úgyhogy be fogom nektek mutatni 5 darab lépésben ezt az egész dolgot. Minden egyes részletet nézzetek végig. Ha valamit rosszul csinálnék, vagy valamit ti máshogy csinálnátok, akkor írjátok meg, jó? Ebből lehet. Megpróbálod elérni a cipőd óra hegyét, amennyire sikerül. Ha nekem rövid a lábam, úgyhogy annyira nem tudom megcsinálni. De próbálkozni kell, úgyhogy és ezt többször is megcsinálod, hányszor csak tudod, de hányszor csak szeretnéd. És amint látod, nyújtott láb, ezt a lábad ugye rakod, ahol akarod. Hogyha gumilábaid vannak, akkor lényegtelen, de meg tudod elérni. Húzódik itt ez a rész, de megpróbáld elérni, és ehhez hasonló dolgok még többet lehet. Ugye ez ilyen apró picike, és akkor magas tért, és egyebek. És ebből többet is lehet. Aki bírja. Üléses történet, amit régóta csináltam, régebben másabb volt. És igazából nem muszáj lefeküdni, de egy is csináltad. Tarkóra tiszed a kezed, vagy ahogy tetszik. De én most nekem így jobb. Kicsit beakasztod a lábad, és már könnyebben is megy a dolog. Annyit csinálsz, amennyit bírsz. Csodálkozom, hogy meg bírom csinálni. Így hát, ja. És box. Ez az, és akkor így húzódik itt a pocak. Na, még kettőt. Alaz. Ennyi. Na, szevasztok. Ennyi lett volna ez az 5 lépéses edzés. Bemutató videóm. Hát nem vagyok annyira hozzászokva a történethez. De hogyha tetszett ez a kis videó. Hú, elfáradtam azért a betegség miatt, annyira nekem már nem megy ez az edzés. Na, gyerek, na mindegy. Ha vannak ötleteitek, akkor írjátok le is. Megpróbálom én is teljesíteni majd egy következő ilyen edzés videóban. Úgyhogy, ha tetszett, iratkozz fel. És kövess be Instagramon,
és kommentben pedig írd le a te edzést, tervedet, vagy pedig te is próbáld ki ezt, hogyha szeretnéd. Na, szevasztok!